Szóval, amint az intróból is látszódott, elég szép állapotban kaptuk meg ezt a laptopot. Úgyhogy az lenne a cél a mai videóban, hogy ebből megpróbáljunk valami működőt kihozni. Én is érdekel, hogy egy 986 forintért eladott laptop, vagy legalábbis a maradványai, egyáltalán működnek-e. Úgyhogy hát igen, láthattátok az intróban, hogy teljesen darabokba jött, tehát még a hűtés sincs meg, de még csak hogy a bordon sincsen rajta. Úgyhogy üzemeljük be, nézzük meg, hogy működik-e. Szerintem elég esélyes, hogy működni fog. Lássuk, mivel van dolgunk. Ugye nagy nehezen kicsomagoltam, azt hagyjam, hogy a szaga az felér egy pár doboz Marlboro-val szerintem, vagy Philip Morris-szal, nem tudom mit szívtak, de szerintem facsarni lehetne belőle a nikotint. A képernyőt egyelőre ide oldalra rakjuk. Ja igen, és van benne egy akkumulátor is. Természetesen se RAM, se semmi, de a wifi kártya van hozzá, ami elég meglepő. Nagyjából szerintem ez tartotta bent egyedül az alaplapot. Ha most megfordít, igen, hát ki is esett. Ja. Tehát, hogy annyira darabokban van, hogy ennyire. De hát az egyszerűség kedvéért csináljuk azt, hogy én erre most csak rányomok egy kis pasztát, valami csavarokkal ráfogatjuk, dobunk rá egy ventilátort, ha találok egyet, ami kompatibilis ezzel a csatlakozóval. Aztán, ja. Hát, ja. Kicsit egyszerűbb dolgunk legyen, közelebb hoztam a kamerát, talán lehet is látni. Majd, hogy én is látom, hogy mit csinálok legalább. Legalább. Meg itt tudok zoomolni is. Hát igen. Alapvetően amúgy nem tűnik rossznak, de a hirdetés alapján, amit persze mutatok a képernyőn, a hirdetés alapján eléggé úgy tűnt, hogy az illető feladta a reményét annak, hogy ez valaha is működni fog. Hát ugye kitörték a teljes távcsatlakozót a házból, és ennek így itt lenne a helye, de hát ez így nincs a helyén. De hát valamit kihozunk belőle. Egy ventilátorra mindenféleképpen köszi a fókuszt. Egy ventilátorra mindenféleképpen szükség lesz. Na, például az egy G500-asból van, azt hiszem. Nem, az 580-asból. Ja. Úgyhogy hogyha jó a csatlakozó, akkor tudjuk használni. Nem. Ez itt, ha jól látom, 3 pin. Ja. Ez pedig 4 pines, úgyhogy nézzük meg a Toshibát. Hát ha abba ilyen. Ő pedig a Toshibával van. Ő 3 pines, úgyhogy lehet, hogy szerencsénk van. Na, belement. Nem tudom, hogy ha ez rajta van, akkor miként kéne orientálni ezt a csodát.
Valószínűleg így. De ahogy nézem, csak így fog ráférni. Ez szerintem egyébként ennyire már hűteni fogja. Most hát csak be kell kapcsolnunk valahogy, ha bekapcsol. De, ja. És szerintem én ezt ide is ragasztózom. Természetesen maszkoló ragasztóval, mivel mással. He. Mondjuk pont itt a monitor csatlakozó. Nem baj, elférünk mellette. Mondjuk lehet, hogy kellett volna raknom pasztát, mielőtt ezt felrakjuk. Na mindegy. Ugyanis eltávolítható. Nincs, hogy csak tesztelni kell, most erre az Z5 is elég lesz. És mivel rugós csavarjaim fölösben nincsenek, és ez egy darab csavar nem jött, ezért, amint az látható, azért elég bőven raktam rá pasztát. Valahogy legyen kontakt ezzel a hűtővel. Úgyhogy most itt a mögöttem levő csavarosból, ugye kerítünk random csavarokat. Ezt azért előre leszögezném, hogy ugye rugós csavarok kellenének. Ilyet nem nagyon szabadna használni, de szerintem nincs veszíteni valunk, úgyhogy send itt van. Full send, bazd meg. Nem szabad tökig letekerni őket, mert ezzel aztán tényleg meg lehet warpolni a boardot. Aztán tényleg esélyünk se lesz arra, hogy elinduljon. Tehát úgy elég csinyán. És még kéne 3 másik csavar ezekbe. Próbálom úgy csinálni, hogy én is azért lássak valamit, hogy tönkrébb tegyem. Hát mondjuk ki tudja, hogy működik-e. Állítása szerint nem működik. Ó, pont bele fog férni? Na, be tudom fogatni együtt a hűtővel? Hát micsoda. Kérem szépen, hát ez erre van kitalálva. Majd, hogy nem beleér. Úgyhogy akkor már érjen bele. Úgy. Jó, ezt inkább mégsem. El fog törni a műanyag. Közben azért szólhattatok volna, hogy nem lehet semmit látni. Ezeket viszont rendesen lecsavarom. Itt nem nagyon számít. Itt inkább legyen kontakt, mint hogy
Ha esetleg működik még a DGPU, akkor nehogy leégessük. Na most itt helyzetek vannak. Nem tudom, hogy mutassam. Elég csálénál, de a kamerán nem látszik persze, mert miért látszana. Plusz darab. Úgyhogy ezt a szélét jobban le kell húznom, mint a másikat. Igen, még egyszer kihangsúlyozom. Ilyet nem szabad. De hát szükség, törvényt bont. Igen, nem tudom, lehet látni. Ez nem túl egészséges. De tesztelésre jó lesz. BIOS elemünk van. Úgyhogy már csak a RAM kéne. Ez a slot nem tetszik neki. Szerintem a távcsatlakozónak itt kéne lenni a oldalt. Ezt most még valahogy be kéne játszani. Úgyhogy nagyjából a hűtés is működjön. Aztán most már csak be kéne játszani mindent a helyére. Na, szerintem így elég közel vagyunk az igazsághoz. Azért egy csavart rakunk bele, hogy szép legyen. Kéne egy lefogott... az pont az. Nem is tartott sokáig megtalálni. Ja, így most a helyén van. Kéne nekünk egy... Mondjuk ezt is bedugjuk hát, ha... Kéne egy HDD. És hát persze miért ne? Rakunk bele egy mechanikusat. Ez is egy másik gépből. Szerintem pont a Toshibából van. Csak bele fog férni. Nagyjából vízszintes. Nekem annyi elég. Hangszóróra nincs szükségünk, ez be van dugva, kell egy képernyő.
Azt hiszem, hogy ez így akkor be is van dugva. Ja, eléggé benne van, jó. Kéne egy táp. Aztán, hogy jó szerencsénk legyen, még a HDMI-t is ide készítem. Na, vajon felgyújtjuk-e a házat, vagy sem? Néha, ez nem. Oké. Benne van. Kéne egy bekapcsoló gomb. Hűha. Na, egy pillanat, ezt valahogy eltávolítom. És elméletileg ő az. Ja. Na, ezt hogy fogom bejátszani a helyére? Úristen, inkább kihúzom a tápot addig. Ja. Ide kéne bejátszani. Ja. Próbáljuk is meg. Jézusom. Jó, bekapcsolt. Hallok HDD hangot. Uram, atyám, nem, ez most nem komoly. Próbálom hirtelen mutatni, de egy pillanat. Ez bútor. Ilyen nincs. Ez a roncshalmaz. Jézusom. Ez amúgy a Toshiba-nak a HDD-je, ami ezek szerint van egy működő Windows 7. Ez kőkemény. Most hirtelen csak itt tudom mutatni, ezért lóg bele mindenhonnan a kamera állványon, meg a fény is. Kéne egy egér? Jézusom, csak szét ne esse közben. Mondom, szét ne essen közben. Jó. Eddig. Oké. Jézusom. Szerintem ez románul van. Azt hiszem, hogy ez a control panel. Csak érdekel, hogy felismeri a videokártyát, mert ugye a beépített képernyő a süket, hiába van bedugva. Ezért meglepő, hogy HDMI-n keresztül megműködik.
Device Manager. Melyik a Device Manager? Ő lenne az? Amíg ez betöltött, addig én átraktam a kamerát, hogy azért egy kicsikét normálisabban lehessen látni, és ne lógjon bele minden. Úgy tűnik, hogy felismeri a másik kártyát is, ami azt jelenti, hogy elméletileg az is működik. Tehát oké, most egy-két dologra bejelez, de hogy ez itt teljesen rendben van. Turkálni nem fog senki másnak a cuccai között, ez nem én vagyok. Hát igen, a Windows 7 még nem írta ki, hogy mi újság. Talán DXDieg. Ja, nincsen billentyűzet. Az is kéne. Hát ez az USB port nem működik. Na, most talán ezen fölismeri. A hűtőnk az még egész jól bírja. Amúgy itt közben mutatom, hogy mik az állapotok. Működünk. Azt írja, hogy kész vagyunk. Működik, jó, szóval. Hát, ha itt kiírja, hogy mi van benne, valószínűleg, ahogy elnéztem, AMD van, igen, AMD A6 3400. Ja. Működik a gép. Igazából csak meg akartam nézni ebben a részben, hogy tudunk-e tényleg szemétből használatot varázsolni. Basszus, 900 forint volt. Oké, raktam bele egy HDD-t meg RAM-ot, de egy másik pár száz forintos gépből szedtem ki ezeket is, és hogy működik a gép. Miről beszélünk? Remélem tudjátok, hogy mi a következő. Már ide is készítettem. Mivel a Toshibából van a HDD, és valószínűleg rajta van a játék, ez meg volt egy valószínűleg működő. Ez nincs ráírva CD vagy DVD, de valami olvasó. Meg kell néznünk, hogy működik. Nincs olyan, hogy nem. Úgyhogy hadd szóljon. Nagyon hangos a HDD benne. Szerintem lehet, hogy elég idős már. Haha, lehet. Cseppet sem biztos. Most nagyjából betöltöttünk. Kéne próbálni átállítani kicsikét a felbontást, hát ha több esélyünk van. Még jó, hogy közel 10-20 év muscle memory van bennem IT-ból, és nagyjából tudom, hogy hiába románul van írva, tudom, mit hol kell keresni. Nagyjából. Jó, nézzük, hogy kinyílik ez a CD-ROM.
sikerült. Sok szerencsét. Ó, felpörgött. Jézusom. Könyörgöm, mondta, hogy működik. Igen, autórán, azonnal. Tehát a videokártya driverrel lesz valami. Na, itt most. Szerintem egy kicsikét megfagyott. Ja, valami történik. Ez lehet egy videó lesz. Aha. Akkor nem is játék, hanem... Kár, hogy nincsen hangunk. Ezt orvoslom. Ugye az előbb mondtam, hogy nem lesz szükségünk a... elég meleg. Hűha, elég meleg. Mindegy, ki fogja bírni. Mondtam, hogy nem lesz szükségünk a hangszórókra. Úgy adja az ég, hogy mégis. Úgy tűnik, hogy egész könnyű dolgom volt. Ez a monitorkábel, öcsém. Viszont most kicsikét appoljuk a dolgot, és még a touchpadet is visszadugom. Isten! Micsoda gamingbe leszünk itt kedd este. És még csak a Maci sem köpött. Na. Rakjunk nem, akkor meghal a hűtés. Jó lesz így, nem kell billentyűzet. Próbálok benézni BIOS-ba, hát ha nem tudom itt melyik lesz ez a gomb. Úristen, próbál bootolni a CD-ről. Totál meg van bolondulva. Oké, sikerült. Tehát HDMI-n keresztül. A másik azusere miért nem képes? Fancy start. Le lehet cserélni a képet vagy a hangot bootnál. Öcsém, ezt ki ne próbáljuk. Ja. Ez egy elég kompetens BIOS-nak tűnik amúgy a többihez képest, amivel dolgom volt mostanában. És azért egy pár BIOS láttam. Nem akarok újjal mutogatni HP. Meg a Lenovo-nak ezek az iszonyatosan őskövület lecsupaszított BIOS. Van 2 beállítási lehetőséged, és örülj neki. Hát, úgy tűnik, hogy most már hangunk is van. Ki kell próbálnunk, hogy működik-e. Most normálisan hanggal. De nagyon úgy tűnik, hogy igen. Jó, oké.
unde se formează ploaia. A doua zi, după marea sărbătoare, Crito se trezește în mare. Auzind ploaia ce bătea în geam și strigătele de ajutor ale unei gingașe picături de apă ce aluneca pe fereastră. Crito! Crito! Prinde-mă! Ce vorbește? Voi cădea! Crito, mi-e frică! M-ai salvat! Mulțumesc! Îi pomenești că și picăturile de apă vorbesc, dar multe ciudățenii mai sunt pe pământ. De unde vii tu? Să-ți povestesc. Numele Iszonyat hákú. și eu, la petrecere, stăteam împreună cu surorile mele De pe o oală mare. azt hiszem ennyi elég is ahhoz, hogy bebizonyítsuk, hogy a 900 forintos laptop él és működik. Aki a wifi kártyát nem dugtam be, de gyanítom, hogy az is működne. Úgyhogy én ezt szerintem egy kicsikét kipucolom, és jobban összerakom. Nem akarom, hogy leforjon teljesen. Aztán megnézzük, hogy működik egyáltalán a videókártya benne. Szerintem rakok bele egy SSD-t. Aztán leteszteljük úgy is. De ez erre, tehát az, hogy ez elindult, hát ez valami siralmas. Nagyon király. Úgyhogy tartsatok velem a következőben. Sziasztok!